5 pontot fog érni ez a kérdés. Na, adott helyes válasz. Hol kell fel kétszer a nap? Tarockon. Nagyon ügyes. Szuper. Beugró kérdésekkel indult a középdöntő. A helytörténeti vetélkedő értékes barangolás című diákrendezvény az online fordulók után a megyeházán folytatódott. A márciusban meghirdetett versenyre az általános iskolák felső tagozatosai, valamint a középiskolák 9., 10. és 11. diákjai nevezhettek, 4 fős csapatokat alkotva. A diákokat a megyei értéktel gyűjteményének anyagából készítették fel tanáraik. Megyei vetélkedőről van szó, melynek az a cél, hogy a értékekre, a hungarikumokra, és majd azon túl a helyi értékekre, a megyei értékeire hívja fel a figyelmét. Online fordulóval indult, 48 vidéki és 30-on fölüli nyíregyházi általános iskolások jelentkeztek, körülbelül 20 középiskolás iskola jelentkezett. A csapatok száma miatt több középdöntőt rendeznek. Itt éppen Máté Szalkai, Nyírbátori, Vajai és Nyírkércsi általános iskolások mérik összetudásukat. Ugye nagyon szeretjük a történelmet, a kedvenc tantárgyunk mondhatni így, és nagyon szeretünk versenyekre is jönni, és ugye megláttuk, hogy ez egy csapatverseny, ezért úgy döntöttünk, hogy eljövünk, és jelentkezünk a versenyre. A vetélkedőt a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei önkormányzat az Itthon Együtt Közösen Szabolcs-Szatmár-Beregben elnevezésű projekt keretében rendezte meg. Ez egy nagy programnak a része, amelyet úgy hívunk, hogy megyei identitás program, amelynek pontosan az volt a célja, hogy azokat az identitásbeli erősségeket, amelyekkel kötődünk mi a saját szülőföldünkhöz, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéhez, illetve azokhoz a településekhez, ahol élünk, azokat meg tudjuk mutatni, és meg is tudjuk becsülni, és értékén helyén tudjuk kezelni. Ebben a programban különböző rendezvények vannak, általános iskolásoknak, középiskolásoknak különböző programok, amellett természetesen kimegyünk tájolni is, és vannak olyan részei is ennek a nagy programnak, amelyek akár az értéktárhoz kapcsolódnak, mondjuk értéktárkonferencia, vagy mondjuk értéktárbizottsági ülés formájában is van ez a vetélkedő, a helytörténeti vetélkedő sorozat, amelynek pedig pontosan az a célja, hogy a tudásukról is számot tudjanak adni a diákok. A középdöntőket és a döntőket a megyeházán rendezik meg. A vetélkedőn helyezést elért csapatok értékes nyereményeket, többek között táblagépet, okos órát, okos karkötőt kapnak.